Az aranycsapatot 70 évvel később is a magyar futball legsikeresebb együtteseként emlegetjük. 1953. november 25-én Angliában fölényes győzelmet aratva írta be magát örökre a labdarúgás történetébe a csapat. Az évforduló alkalmából Bozsik Péterrel és Szőlősi Györggyel beszélgettünk. Grosics, Buzánszky, Lóránt, Lantos, Bozsik, Zakariás, Budai 2, Kocsis, Hidegkuti, Puskás, Cibor. A kezdő 11, amelyet az egész világ kívülről fújt. A legendás aranycsapat 1953. november 25-én a londoni Wembleyben játszotta az évszázad mérkőzését. Noha klasszikus értelemben nem tétmeccs volt ez, hatalmas jelentőséggel bírt. Olyan volt, mint egy ökölvívó világbajnoki címmeccs, óriási média felvezetéssel az otthonában még soha le nem győzött angol válogatott fogadta a már több mint 3 éve veretlen olimpiai bajnok, Európa kupa győztes, egyre nagyobb eredményeket produkáló magyar válogatottat, és ez jó alkalmat adott arra a brit médiának, hogy az évszázad mérkőzése címet ragassza erre a meccsre már előzőleg, már a mérkőzés előtt. Bozsik Péter, a 6-3-as mérkőzésen gólt is szerző Bozsik József fia, 12 éves korában látta először teljes egészében a mérkőzést egy, a labdarúgó szövetség által rendezett eseményen, ahol találkozhatott a legendákkal. Az, hogy gólt tudott rúgni ezen a mérkőzésen, az különleges öröm a számomra, mert azért igaz, hogy szervező, támadó középpályás volt, de nem feltétlenül a góllövés volt az ő feladata, meg az ő erénye. Ráadásul elég jól eltalált azt a lövést onnan 16-17-ről. Bozsik Péter azt bánja leginkább, hogy a nagy sztorizások elmaradtak, hiszen korán elveszítette 101-szeres válogatott édesapját. Bozsik József, akit csak cucunak becéztek a többiek, egyik legjobb barátja Puskás Ferenc volt, aki az ominózus mérkőzésen megszerezte az évszázad gólját. Ez a visszahúzós, ugye Cibor a jobb oldalról passzolta be neki a labdát, ez is egy extra dolog volt az akkori időkben, hogy a szélsők ennyire változtatták a pozíciójukat, és hát ahogy Öcsi bácsi azt zseniálisan visszahúzza és beveri a rövidre, az tényleg extra. Még Bozsik Péter is csak ritkán beszélt Puskással, és csak a későbbi visszaemlékezésekből olvasott többet a legendáról. A száguldó őrnagyot körülvevő rajongásnak, és talán Bozsik szerénységének volt köszönhető, hogy az élménybeszámolók elmaradtak. Még talán Bözsi nénivel tudtam a legtöbb szót váltani. Megható volt mindig, amikor meglátott, és azt mondta, cucukám. Tehát ezek szerint némi hasonlóság, így legalább a futballtudásban nem is, de legalább külsőleg volt. A 6-3-ról azóta film, de számos anekdóta és könyv is készült. Többek között Szőlősi György, a magyar futball és a Puskás ügyek szakértője is írt egy aranycsapatról szóló könyvet. A Nemzeti Sport főszerkesztője mindig hangsúlyozza, hogy volt a csapatnak egy 12. játékosa is, akiről szintén nem illik megfeledkezni. Hatalmas volt a felelősség is Szepesi György vállán, de nem hogy elbírta ezt, hanem a játékosokéhoz hasonló világklassz is teljesítménnyel rukkolt elő. Ezt a leginkább akkor láthattuk és ellenőrizhettük, amikor évtizedekkel később szinkronizáltuk a BBC felvételét, a televízió közvetítést, a Magyar Rádió közvetítésével, Szepesi György kommentárjával. És bizony, noha akár blöffölhetett is volna, hiszen egy pillanatig sem gondolt, hogy valaha, valamikor majd ezt egymás mellé illeszti valaki. Ehelyett az történt, hogy minden angol játékos dacára annak, hogy életében először látta őket, pontosan a nevén nevezett, pontosan azt mondta a magyar hallgatóknak, ami a pályán történt, és hát igyekezett a lehető legtöbb információt átadni. A magyar futball életében viszontagságos évtizedek jöttek az aranycsapat széthullása után, és Bozsik Péter szerint sokáig cipelte a mindenkori válogatott azt a terhet, amit ez a győzelem és a további sikerek jelentettek. Nyilván ennek az eredménynek egy társadalmi jelentősége is, mert azért azokban az időkben túl sok öröme a népnek nem volt, és én azt gondolom, hogy a futball adott nekik örömöt, a nemzetnek pedig egy kis kohéziót. A hazai futball siker iránti vágyat mi sem mutatja jobban, mint hogy a mostani válogatottra is legalább annyi ember kíváncsi, mint az aranycsapatra volt 70 évvel ezelőtt. Ezeket az eredményeket én azt gondolom, hogy nagyon nehéz megismételni, és hogyha ezt mi elvárásként jelenítjük meg a mai válogatottal szemben, akkor csak egy olyan fölösleges plusz terhet rakunk rájuk, aminek semmi értelme nincs, de adja meg a jó Isten, hogy legyenek minél jobb eredményeink, és adott esetben ez a csapat is kerüljön fel majd egyszer évtizedek múlva a történelmi polcra.
1993 óta november 25-e a Magyar Labdarúgás napja is egyben. Szombaton a jeles nap alkalmából a Sportrádió is tematikus műsorfolyammal készül az évfordulóra.